2011. szeptemberéig 8 alkalommal tettek állampolgári esküt Nagyatádon. Legutóbb ketten tettek fogadalmat Orma István polgármester előtt, és írták alá a honosítási okmányokat. Az egyszerűsített honosítás kérheti az a nem magyar állampolgár, akinek felmenője magyar állampolgár volt, és igazolni tudja a magyar nyelv ismeretét. Az is feltétel még, hogy a kérelmező büntetlen előéletű legyen, és a kérelem elbírálásának időpontjában a magyar bíróság előtt büntető eljárás vele szembe ne legyen folyamatban. Az a személy válhat még magyar állampolgárra, aki valószínűsíti magyarországi származását. Ahhoz, hogy valakit a Magyar Köztársaság területén élő jogok és kötelezettségek illessenek meg, különböző okiratok szükségesek. Általában a születési anyakönyvi kivonat, a családi állapotról, a családi állapotot igazoló okirat, és mindezeknek a hiteles magyar fordításának kell meglenni. Elég sok okiratot be kell szerezni ahhoz, hogy mindezek a feltételek igazolhatók legyenek. A jegyző elmondta, az egyszerűsített honosítás illeték és igazgatási szolgáltatási díjmentes. Kérelmet be lehet adni bármely település polgármesteri hivatalának anyakönyvvezetőjénél, független attól, hogy hol van a lakóhelye a kérelmezőnek. Be lehet adni a körzetközponti jegyzőszékhelyén lévő anyakönyvvezetőnél is, magyar konzuli tisztviselőnél és a bevándorlási és állampolgársági hivatalban. Dr. Kovács Ildikó megjegyezte, a honosítás mellett visszahonosításra is van lehetőség. Ez azt jelenti, hogy ha valakinek bármilyen okból a magyar állampolgársága megszűnt, akkor kérheti a visszahonosítását. Itt is feltétel, hogy a magyar nyelvet ismerje, és ezt igazolni kell. Általában az anyakönyvvezető előtt kell ezt igazolni. Szükség van még az igazolások mellett, hogy magyar nyelven saját kezűleg önéletrajzot írjon, tehát ezt is be kell csatolni a kérelem mellé. Lehetőség van arra egyébként, hogy egy család közösen nyújtson be honosítási, visszahonosítási kérelmet. Egyébként cselekvőképes személy maga személyesen kell, hogy benyújtsa, ha korlátozottan cselekvőképes vagy cselekvőképtelen valaki, akkor pedig törvényes képviselője járhat el helyette. Azok az állampolgárok, akik az egyszerűsített honosítást kérvényezik, nem feltétlenül szükséges magyarországi állandó lakcímmel tartózkodási helyen rendelkezniük. Az állandó lakóhely, tartózkodási hely az tulajdonképpen a személyigazolvány igényléséhez fontos, hogyha az egyszerűsített honosítással magyar állampolgárságot nyert személy, vagy visszahonosított személy Magyarországon telepedik le, akkor személyigazolványt igényelhet. Dr. Kovács Ildikó elmondta, gyakran fordul elő, hogy ezeket a honosításokat, visszahonosításokat névviselési módosítás is követ, amikor magyarosítják nevüket a kérelmezők. Vukán Nikolics és Hajdu Krisztián, ha nevüket nem is változtatták meg, néhány napja már ők is magyar állampolgárok.